Most elmondom nektek 6 pontban, különböző nézőpontok alapján, főként magyar és nemzetközi elemzésekre, szakértői kritikákra, valamint jogvédő szervezetek értékeléseire támaszkodva, hogyan próbálja meg leépíteni a demokráciát, eltuszolni a korrupciós és gazdasági visszaéléseket a Fidesz. Első jogállamiság és demokratikus intézmények lebontása. Független sajtó visszaszorítása. A Fidesz kormány gyakran bírálják azért, mert közvetett vagy közvetlen módon befolyást szerzett a legtöbb országos médium fölött. Ez torzítja a nyilvánosságot, csökkenti a kritikus hangok terét. Alkotmányos fékek gyengítése. A 2010 utáni új alaptörvény, valamint az alkotmánybíróság és más független intézmények átalakítása sokak szerint túlzott hatalmat biztosít a kormánynak ellenőrzés nélkül. Választási rendszer átalakítása. A 2011-es új választási törvény a Fidesz számára kedvező módon módosította az arányokat, például egyfordulós szisztéma, körzetek átrajzolása, ami torzíthatja a választási eredményeket. Második korrupció és közpénzek felhasználása. Uniós források elosztása. Számos esetben merült fel, hogy az uniós pénzek elosztása nem transzparens, gyakran a kormányhoz közeli vállalkozók, például Mészáros Lőrinc, nyernek el nagyértékű tendereket. Nemzetközi korrupciós indexek. A Transparency International korrupciós érzékelési indexében Magyarország jelentősen visszacsúszott az utóbbi években. Egyesek szerint a kormányzati korrupció rendszerszintűvé vált. Harmadik független igazságszolgáltatás helyzete. Az igazságszolgáltatás politikai befolyás alá helyezése visszatérő kritika. Például az Országos Bírósági Hivatal, OBH, vezetőjének túlzott hatásköreit többen aggályosnak tartják. Negyedik oktatás és egészségügy leépülése. Tanárhiány, alacsony bérek, az oktatási rendszer válságtüneteket mutat, tanárhiány, túlterheltség, tiltakozások, például 2022-2023 tanársztrájkok. Egészségügy alulfinanszírozása, a kórházak adósságállománya, az orvosok és ápolók elvándorlása évek óta súlyos probléma. Ötödik megosztó és ellenségkép alapú politika. A Fidesz retorikája gyakran épít külső-belső ellenségképekre, Brüsszel, migránsok, Soros György, LMBTQ közösségek, a bírálók szerint ez hosszú távon rombolja a társadalmi kohéziót. Ez a politika hatékony lehet rövid távon szavazatszerzésre, de széleskörű társadalmi feszültségeket szülhet. Hatodik külpolitikai irányváltás és elszigetelődés. EU-s konfliktusok. A magyar kormány számos alkalommal került szembe az Európai Bizottsággal, például az igazságszolgáltatás, sajtószabadság vagy a közbeszerzések átláthatósága miatt. Oroszország és Kína felé való nyitás. Egyes szakértők szerint a keleti nyitás, illetve az orosz kapcsolatok túlságosan szorosak egy EU tagállamhoz képest, különösen az ukrajnai háború fényében.